Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, július közepe van, techmontázs lesz, ami hát abból is látszik, hogy idehoztam megint egy csomó cuccot, de hát egy kicsit beleszaladtunk, ez furcsa az elmúlt másfél év után, némi uborka szezonba, vagyis az azt jelenti, hogy megfagyatkoztak a tesztkészülékek, főleg a telefonos fronton, mert hogy ami hivatalosan Magyarországon kapható és releváns, azokat már mind teszteltük, és várjuk a továbbiakat. Nem kell sokat várjunk, mert ugye nagyobb egy hét múlva lesz Galaxy Unpacked, Fold 8-ból 2 rögtön, meg Flip 8, meg órák. Az kapásból 5-6 termék, amivel foglalkoznunk kell majd. És ha nem csalnak az információim, akkor a Xiaomi is megrázza magát, és lesz majd Redmi. Illetve hát nagyon várjuk, hogy befusson a Motorola Razr Fold, amit nem tudtak még elküldeni hozzánk tesztre. A Nothing Phone 4B, amit nemrég jelentettek be, az viszont nem lesz Magyarországon hivatalos forgalmazásban, ezért aztán nem is tudjuk elkérni a tesztkészüléket. Szóval most ezekre várunk, vagy ezek azok a termékek, amik jönnek. Van egy-két ilyen vadhajtás, bármikor beesett egy AGM, mert már kínálgatták, és nem tudom, hogy még milyen telefonok bukkannak fel. Én már nagyon várom, hogy a Galaxy A27 is megjelenjen, mert azt is nyilván kéne teszteljük. Szóval, hogy van azért pár termék, amik még szóba kerülhetnek, de egyelőre egy picit most ilyen kivárásba vagyunk. De ennek ellenére azért van cuccunk. Ugye itt ez a nagy narancsárga fekete doboz, ez a Raguan Xever 8-nak a doboza, ami itt látható. Erről fölvettem már a rapid tesztet, szóval most vagy ez a videó megy ki előbb, vagy a rapid teszt, mindegy, de hogy ezen már túl vagyunk minden szempontból. Ez itt ugye a Xiaomi Watch S5, amit a Dani elvitt magával egy kisebb kiruccanásra, és most van vele tapasztalata, tehát ebből is hamarosan lesz anyag, valószínűleg videó nem, de írásos anyag igen. És ugyanez vonatkozik a Nothing Headphones 3-ra, és már ugye itt van az Earphones 3A is, ami még nem jött meg, de már kínálgatták, szóval előbb-utóbb arra is rácsapunk. Van Earphone Clip 2-nk, és egy Soundcore Liberty 5-ünk, ami nem a Pro, hanem ugye a sima. Úgyhogy azért van termék, meg ugye hát van olyan termék általában, nem tudom minden behozni. Most ebből van 3. Az egyik az, aminek bevágom ide az egyik hát eredményét, látjátok mellettem. Szerintem ez cuki, ez ugyanis a Birdfee-nek az egyik legolcsóbb modelljének a kameraképe, ugye ez egy okos madáretető, hát nyáron nem annyira nagyon hatékony, mert a madarak találnak bőven kaját, de van egy darab széncinke, aki minden nap jön és rámegy a magokra, úgyhogy működik, felszereltem, installáltam, volt egy óriási szerverleállású pont, amikor telepítettem, ami külön fejfájást okozott, de megoldották, és most azóta üzembiztos a dolog, úgyhogy majd arról is szeretnék beszélni, csak az nem tudom, az elképzelésem, hogy jó lenne, ha másféle madarak is lennének, és nem mindig ugyanazt a cinkét nézegetném, mert az egyrészt abból a szempontból is érdekes, hogy van egy ilyen AI madárfelismerő a szoftverben, ami érdekes lenne, hogy mit csinál. Hát nem mondom, hogy 100%-os, mert a széncinkét általában felismeri, de párszor már szajkónak nézte. Remélem, hogy ha majd többféle madár is jön az etetőbe, akkor majd nagyobb hatásfokkal találja el, vagy legalábbis hát látni fogom, hogy mit csinál egy, nem tudom, a sárgarigó nyilván nem fog jönni, de mit csinál egy vörösbegyre, vagy egy fecskére, vagy valami hasonló madárkára. Úgyhogy ez már üzemel. A másik dolog, ami hát félig meddig üzemel, de az sincs itt, az a Sofabaton X2 nevű univerzális távirányító, nagy reményekkel próbáltam beállítani. Én nem tudom, mikor szívtam ennyit egy termékkel, és ez nem feltétlenül a Sofabatonnak a hibája, hanem annak a hibája, hogy egy okos otthonos rendszer az rendkívüli módon széttöredezett, minden bizbaszhoz külön alkalmazásod van, külön van a klímához, a lámpákhoz, a kapucsengőhöz, a madáretetőhöz, a porszívóhoz, a fűnyíróhoz, a mosógéphez, a tévéthez, a hifithez, meg gyakorlatilag mindenhez, amit esetlegesen tudsz telefonról irányítani, mert vagy wifi-s, vagy úgy van megcsinálva, ahhoz külön alkalmazás van, és ezeket nyilván egy távirányító oldaláról lekezelni de abszolút lehetetlen, és a Sofabatonnak sem sikerült. Ami viszont sikerült nekik, hogy a Home Assistant-tel valannyira össze lehet kötni, és akkor be lehet állítani bizonyos dolgokat, de az tényleg az szörnyű sok időt veszel az ember életéből, mert egyrészt ugye be kell állítani egy Home Assistant-et, és utána meg valami MQTT triggerrel rá kell küldeni a Sofabaton távirányítójára ezeket a parancsokat, hogy melyik gomb mit csináljon, és ez aki nem csinált még ilyet, az neki is álljon,
mondjuk akkor sose fog ilyet csinálni, tehát az álljon neki, de hogy tényleg az küzdelem, és azzal rengeteget el lehet szöszölni. Éppen ezért nem vagyok teljesen megelégedve a termékkel, mert pont azokra a dolgokra, amikre szeretném használni, arra nem jó. Többek között mondok egy példát, az LG tévékkel, hát maximum infrán tudsz vele dolgozni, amitől elveszíti a Magic Remote funkciót, de megszívtam egy Hisense tévével is, mert ott is csak az infrát tudja kezelni, mert a Hisense is lezárja az apikat, és nem enged. Mindegy, szóval bonyolult. Erről majd lesz egy hosszabb lélegzetvédelő anyag, amikor a Home Assistant-tel is foglalkozom egy kicsit, meg ezzel a távirányítóval is, de nagyon nehézkesen jön az össze, mindesetre dolgozom rajta. Mára ígérték, hogy a futár hozni fog egy Turol bringát, ami egy ilyen összecsukható pici kis városi gyösz, valószínűleg nem egy műszaki csoda, de rendkívül olcsón adják, és ezért azt gondoltam, hogy arra is vethetünk egy pillantást, szóval az is befut majd a közeljövőben, és akkor arról lesz mindenképp videó. És hát ugye nyilván, amit nagyon várunk, hogy lemenjen a Galaxy Ampeg. Most az a szerencsénk, hogy ez 22-én van hivatalosan, de ugye meg vagyunk hívva már, hát lehetett választani, hogy 20-án vagy 21-én szeretnék menni a Samsung központba, hogy megnézem előre az új készülékeket, és ott lehessen fotót meg videót készíteni, mert hát ugye nyilván az a terv, hogy az ember elmegy oda, és megnézi a teljes szortimentet, és mire lemegy az Ampeg, már van egy kész videó arról, hogy mik lettek bemutatva, és hát körbe tudom nektek forgatni kézben, meg el tudom mondani, hogy mik a benyomásaim róla, tehát egy ilyen first view, nem tudom, benyomás összegzést tudok csinálni az új Samsung termékekről, úgyhogy azt 22-én az Unpacked után abból lesz videó, és azt majd remélhetőleg megnézitek. Úgyhogy az mindenképpen itt van a csőben. És akkor nyilván az van, hogy rá fogunk fordulni szeptemberben, és akkor megint nagyon-nagyon durva lesz. Egyrészt azért, mert nekem lesz egy augusztusi kínai utam, erről már beszéltem itt, és most már annyira végleges, hogy megvan a repjegyem, ami azt jelenti, hogy ki fog menni augusztus 9-én, 10-én odaérek, lesz a Honornak egy rendezvénysorozata, gyárlátogatással, meg laborlátogatással, meg mindenféle egyéb dolgokkal, de a csúcspont az nyilván a Robotfonnak a hivatalos kínai premierje lesz, amire ugye meg vagyunk hívva, és azt megtekintjük, és hogyha tényleg minden úgy alakul, ahogy előzetesen tervezzük, akkor kapok is egy Robotfont a kezembe a bemutató után, és én kapásból, amint vége a bemutatónak, már húzok is el a vidéki Kínába, méghozzá Judu tartományba, vagy nem tudom, járás, nem tudom, hogy hívják ott ezeket, ahol a Helénnek a hometownja van, és a szülővárosa, szülőfaluja inkább, és akkor ezzel a robotfonnal fogunk végig videózni a vidéki Kínát. Egyrészt azért, mert szeretném látni, hogy mennyire jó egy ilyen gimbalos kamera egy telefonon, másrészt pedig, hát egyébként is érdekel a vidéki Kína, szóval az egy ilyen two-in-one videó, mert egyrészt a robotfonról fog szólni, másrészt a vidéki Kínáról. Ha túl hosszú, ketté bontom, de mindenképpen az egy nagyon-nagyon fontos tartalma számomra. És utána még néhány napom lesz Shenzhenben. Gondolkodom, hogy kikkel érdemes találkoznom. A Végerhez biztos megyek, mert ott meg szeretném nézni az új szortimentet. Valószínűleg elmegyek hotpotozni a Maxinnal, mint mindig, és lehet, hogy az Erikékkel is, az Erik Octopusszal, a Vansporttól szintén ütközöm. Még ezeket szervezgetem, meg érdeklődöm, hogy kinek mire van ideje, meg mennyire tud velem foglalkozni, de egy pár ilyen extra videó az még ki fog belőle esni. Most nem lesz olyan sűrű, meg sokféle, mint a legutóbbi kínai körnél, ahol rengeteg céghez mentem el, meg gyárakat látogattam, mert egyszerűen nem leszek Shenzhenben 4 napig, hanem hát ugye megyek vidékre, úgyhogy valamiért szerintem lehet, hogy elnézitek, ha cserébe kaptok egy ilyen hometown videót ezen a csatornán. Úgyhogy ez szintén van. IFA ügyben az van, hogy megvan repjegy, megvan szállás, megvan a regisztráció. A Daninak is meglett a regisztrációja, hogy őt visszadobta az IFA először azzal, hogy nem felel meg a kritériumoknak, miközben évek óta jár oda, de leleveleztük és megkapta. És most ugye azt hallottuk, hogy a Huawei-nek is lesz bemutatója még az IFA előtt, de arra igazából most nem hívtak egyelőre minket. Lehet, hogy megyünk, lehet, hogy nem, de mindenképpen az is lesz. És hát az IFA-ról már tudjuk, hogy ott lesz a Roborok, ott lesz a Dreamy, ott lesz a Xiaomi, ott lesz a Clix, most már egy működő kommunikátort tudnak mutatni, szóval nagyon kíváncsiak vagyunk, úgyhogy rengeteg kis apróság lesz az IFA-n. Mostanában egyre jobban élvezem az IFA-t, mert ugye nem csak telefonok vannak, hanem minden más gadget, és azok sokszor izgalmasabbak, úgyhogy az érdekes lesz. Hát egyébként, ha már is szóba került a roborokról, csak annyit akartam mondani, hogy
hogy ugye van egy kapcsolatom velük direktbe a központtal, ami hát relatív lassan válaszolnak sok-sokszor, ha kérdezek, de most az a hír járja, hogy lesz a roboroknak hivatalos magyarországi képviselete, és az, hát akkor fölrakják magukat a Dreamy mellé a térképre, ami jót fog tenni a magyarországi versenynek, ebbe biztos vagyok. Úgyhogy ez egy ilyen érdekes irány, és kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle. Szóval azért zajlanak itt a dolgok, meg igazából tényleg az van, hogy olyan dolgokat találnak meg kínai cégek, hogy nem értem miért. Tehát van olyan, aki ide akar küldeni billentyűzetet. Nekem nem kell billentyűzet. Van, aki tokokat kínálgat már a következő generációs Foldokhoz, meg iPhone-okhoz. Hát mondtam, hogy ne, tokokról hadd ne csináljunk már videót. Akkor van olyan cég, aki ide akar küldeni egy széket, egy ilyen gamer széket, hát én nekem ehhez semmi közöm nincsen, és nem is akarok most belevágni. Meg ugye nagyon sok rolleres, meg bringás cég talál meg, ez valószínűleg látták az utóbbi idők pár videóját, és felelkesültek, hogy ők is akarnak, de azok mind hulladékok, tehát hogy megnéztem ezeket a cégeket, akik itt jelentkeztek, hogy jaj, küldünk neked rollert, csak mutasd be, és én nem szeretnék azokkal foglalkozni, mert egyszerűen azt gondolom, hogy teljesen életképtelenek, és ilyen nagyon tákolt dolgok, és nekem ez a kendácsolás, ez sosem volt a nagy kedvencem, úgyhogy nem tudom, a megkereséseknek a 80%-át azt én elutasítom. De hát meglátjuk, hogy még mik jönnek, mert tényleg napi szinten jönnek be megkeresések a postafiókomba, és azokkal mindegyikre kell válaszolni, nyilván úgy illik, de nem mindegyikkel szeretnék foglalkozni, úgyhogy van, akit töltsendbe elköszönök. Úgyhogy ezek mind zajlanak egyszerre, tehát most lehet, hogy egy picit kevesebb a termék, mint hogy láthatok, kevesebb is a videó, és azt kell mondjam, hogyha lemegy az Unpacked, és kimegy róla az anyag, akkor is egy picit visszafogottabban lesznek azon a csatornán tartalmak, mert minden nyáron én azért szeretek részt venni a Kapolcsi Fesztiválon, és az ugye pont július második felére esik, szóval, hogy ha én azon részt veszek, akkor nem gyártok videót, úgyhogy előre is bocs, bírjátok ki. Ez egy kikapcsolódós hétnek van számva akkor, amikor megy a fesztivál, úgyhogy amit lehet, azt még előtte megcsinálok, és kirakom, és nézhetitek. Amit meg nem tudok megcsinálni, azt majd utána fogjátok nézni, de aztán szerintem augusztus közepétől bedurranak az események, egyrészt a kínai út miatt, másrészt meg közeledik az IFA, lesznek bemutatók, lesznek új termékek, és megint nagyon sok minden lesz ezen a csatornán, úgyhogy szerintem ezzel nem lesz baj. Meg már egyébként voltam annyira előrelátó, hiszen ugye elől vannak a szemeim, nem oldalt, mint egy madárnak, tehát ilyen előrelátó voltam, és ezért foglaltam már szállást a CES-re. Tavaly mondtam, hogy az Excalibur-t el kell hagyjuk, mert annyira retek volt a net, hogy nem lehetett ott dolgozni, és találtam egy olcsóbb hotelt a Strippen, a frissen felújított Bay-list, ami most már horse show, ami kedvezőbb áron adja a szobákat, mint az Excalibur, és miután frissen felújított, azért remélhetőleg színvonalában magasabb, plusz lokáció szempontjából sem szar, mert hát ugye a strip közepén van, lehet, hogy a Venation-be csak át tudok sétálni, és nem kell a transferbusszal szenvedni, úgyhogy ezeket is már elkezdtük szervezgetni, hogy oda is kiussunk időbe. Nyilván mindennek megvan a maga helyes ideje, de ennek most volt itt az ideje, hogy a szállásomat már biztosítsam, de ráadásul le tudom mondani december 30-ig, szóval, hogyha mégse tudnánk kijutni, akkor sem bukok semmit, mert lemondom, azt el van intézve. Na, úgyhogy ezek vannak így július közepén. Dögmeleg van. Nekünk itt nincsen légkondicionálónk, de mi egy ilyen szuterénben vagyunk, nagyon vastagfalú épületben. Nagyon sokáig bírja a nyarat, és el lehet viselni itt a benti hőmérsékletet. De van az a pont, amikor már olyan a hőkupula, hogy begyűrűzik ide az irodába is, és akkor ennek az az eredménye, hogy sokszor ilyen fényes arcú videókat csinálok, mert hát előtte izzadtam, mint egy ló. Szóval, hogy ezeket remélem el tudjátok nézni nekem. Nyilván nagyon menő lenne egy ultra légkondis iroda, de hát egyről még nem tartunk ott, viszont, hát ugye az van, hogy, hogy most már azért megtalálnak olyan cégek is, vagy megtalálnak azért cégek, mert azt látják, hogy a tartalmak nem csak magyar nyelven mennek, és akkor azt gondolják, hogy itt van egy óriási nemzetközi elérés, és milyen jó lesz ide küldeni termékeket. Én ezt nem szoktam cáfolgatni, de azért a nemzetközi eléréshez hadd tegyem hozzá, hogy nagyjából a nézőknek a 70% vagy 75%-a még mindig magyarországi, és a maradék 25% az, ami eloszlik világ számos országába, de leginkább a török, az olasz, a francia, a lengyel piac megy, a németet meg a románt
azt azért nem veszem ide, meg a UK-t, mert ott szerintem nagyon sok magyar anyanyelvű ember van, aki onnan nézi ezt a csatornát, és ezért ott azt gondolom, hogy ők nem britek, meg ténylegesen németek, hanem inkább ilyen expatok, de alapvetően mégiscsak az van, hogy most már azért kezd egy kicsit átalakulni, vannak olyan videók, ahol már a nézők fele külföldről jön, van olyan videó, ahol még a 85% Magyarország, de alapvetően azért ez szépen lassan tényleg elkezd ilyen többnyelvű dologgá válni, és több országból is érkeznek nézők, aminek én tök örülök, és igazából azok a kommentek is, amik külföldi nyelven íródnak, azok is alapvetően kedvesek és biztatóak és pozitívak, szóval remélem ez így marad, csak többen leszünk. Amit még akartam mondani, hogy a Rollerfronton lehet, hogy egy XT5 Ultra be fog futni hozzám, az ugye a Navinak a csúcsmodellje, és arra nagyon kíváncsi vagyok, hogy a Navi úgy igazán oda teszi magát, akkor mit tud összetákolni. Úgyhogy az még az idei évben nagyon valószínűleg elkészül, meg megérkezik, és akkor azt is ki fogom tudni próbálni, meg hát ugye most már van összehasonlítási alapom a Segway-nek is a csúcsgépeivel, vagy legalábbis a felső középkategóriás cuccaival, tehát ilyen szempontból is haladunk, és igen, beszéltem a tagvideóban erről a roller szabályozási kérdésről, ami egyébként engem rendkívül módon foglalkoztat, mert nagyon kíváncsi vagyok, mi lesz a vége. Mindenképpen nagyon város, tehát hogy tökre itt az ideje, hogy ez meg legyen oldva, de nagyon érdekes lesz, hogy milyen szabályokat hoznak, de szerintem ennél jóval érdekesebb lesz, hogy ezt hogy fogják betartatni. Mert több mint 100 000 roller van a magyarországi utakon, nincs annyi rendőr, hogy minden rolleres mellé állítsál egyet, és azt mond, hogy na, hány kiló rollered mennyivel megy, meg mekkora a teljesítménye, meg ezt honnan szalajzották, mert rendelsz olyan roller, soha nem hallott róla a magyar társadalom, akkor mi alapján fogják megmondani, hogy ez hány wattos, vagy hogy fogják ellenőrizni. Szóval, hogy azért ez egy nagyon összetett kérdés lesz, és bármi is lesz a szabályozás, az egy dolog, hogy mi a szabály, aztán az lesz a kérdés, hogy aznak mennyire lesz foganatja az utakon. Én ugye abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy én bringázom, sétálok, autót vezetek, és rollerezek is, mind Budapesten és vidéken is, és hát azért látom, hogy milyen hajmeresztő dolgok zajlanak az utakon. Egyébként nem csak az autósok részéről, meg a rolleresek részéről, hanem bárki részéről. És ezért nem feltétlenül a szabályozás az elsődleges, amint szerintem meg kéne oldanom az edukáció, ami egy jóval hosszabb távú és bonyolultabb projekt, mint hozni 3 szabályt. Az, hogy hogyan oktasd a fiatalokat arra, hogy mik a veszélyek, hogy kell a keresztbe tartani, de, de valaminek el kell indulnia, mert ez tényleg a tartatatlan jelen pillanatban, és és annak ellenére, hogy így én is tök sokat rollerezek, valószínűleg az elsők között fogok újongani, amikor ezek a szabályok életbe lépnek, és ezeket be is tudják tartatni. Na, ezt még csak így a végén a Margóra el akartam mondani. Mindenképpen az van, hogy mindenkinek továbbra is nagyon hálás vagyok, aki végignéz egy ilyen tech montást. Tudom, hogy ez sokszor teljesen random, tudom, hogy nem mindig izgalmas, ugyanakkor viszont elrejtek benne egy-két információt, ami miatt hát, ha érdemes megnézni, de a lényeg az, hogy most ez egy kicsit ilyen nyugisabb időszak a számunkra, de nem tart sokáig, tehát mi pontosan tudjuk, hogy ez nem tart sokáig, úgyhogy nagyon hamarosan megint betúran, és rengeteg tartalommal tudunk írásban és videóban is jelentkezni. Ha addig nem is, de az ifán biztos, hogy tonna számra fogjuk gyártani az anyagokat. Na, viszont addig lesz még egy techmontás, augusztus közepi techmontás, ez nehéz ügy, mert akkor pont Kínában leszek. Hát most vagy megcsinálom ott, és akkor ez egy ilyen nagyon különleges dolog lesz, csak nem biztos, hogy van értelme, vagy meg kell várjátok, míg hazajövök, és utána rakom össze, de ugye akkor lesz egy csomó videó nyersanyagom Kínáról, amit fel kéne dolgoznom. Ugye mindig az a terv, hogy az ember kimegy egy ilyen távoli országba, és tartalmat állít elő, hogy akkor azokat onnan publikálja is, de hát ugye a kínai internet sok akadály gördít ez elé, nem csak a nagy tűzfal, hanem maga a hálózati sebesség is, és a különböző feltöltési limitek, úgyhogy nem ígérem, nem tudom megígérni, hogy Kínából minden nap
videókkal fogok jelentkezni, mert egyszerűen, ha nem lesz rá lehetőség, hogy feltöltsem, akkor az bukta, de nem sikad el semmi, hanem majd szépen feldolgozom utólag, és megkapjátok augusztus közepe után azoknak az élményeknek a mindenféle összegzését, amik engem ott kint értek. Na, ezzel zárnám ezt a dolgot, hogy a következő techmontázs honnan, mikor és milyen formában fog történni, azt majd az aktuális helyzet dönti el, de mindenképpen lesz augusztusban is, maximum egy kicsit később. Szóval, ha ezt most megnézted valamiért, és eddig még sose láttál itt videót, akkor ne ijedj meg, nem ilyen az összes, hanem általában termékeket tesztelünk. De ha mégis azt gondolod, hogy lehet, hogy ebben a stílusban termékeket is fogyasztható módon tesztelek, és nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt pótold. Ha meg már feliratkozott állapotban nézted végig ezt is, amire nagyobb esélyt látok, akkor nagyon hálásan köszönöm a belém fektetett bizalmat, tartsd meg jó szokásodat, és nagyon hamarosan jövök a következő videókkal. Sziasztok!